Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Mi az a kvantumfolyadék, és miért különleges a Fermi-folyadék? Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon a kvantumfolyadékok világába merülünk alá, azon belül is a Fermi-folyadék rejtélyes természetét próbáljuk megfejteni. Ez az a terület, ahol a részecskék nem viselkednek normálisan, és ahol a hétköznapi józanész szinte teljesen csődöt mond. Kérlek, maradj velem, utána pedig oszd meg a gondolataidat a kommentek között. Képzelj el egy nagyon-nagyon hideg folyadékot. Olyan hideget, ahol a hőmérséklet már közel jár az abszolút nullához. Ilyen extrém környezetben a részecskék nem úgy viselkednek, mint amit a klasszikus fizika alapján megszoktunk. Itt már nem dominál a hőmozgás, nem lehet a molekulák mozgását az egyszerű newtoni törvényekkel leírni. Itt már minden kvantumossá válik. Ütközések helyett hullámok, szabályos pályák helyett elmosódó valószínűségek. Ez a kvantumfolyadék világa. Na de miért pont a Fermi-folyadék az, ami különösen érdekes számunkra? Mert ez a modell Landau híres elmélete alapján azt mutatja meg, hogyan viselkedik egy olyan anyag, amelyben a részecskék erősen kölcsönhatnak egymással. Mégis megmarad a rendszer folyadék jellege. Ez nem gáz, nem szilárd test, nem is szokványos folyadék. Ez valami teljesen más. Ráadásul ez az elmélet nem csupán az egzotikus hélium-3 atomokra vonatkozik, amelyet körülbelül 1-2 Kelvin fokos hőmérsékleten lehet kvantumfolyadékként tanulmányozni. A Fermi-folyadék modell érvényes a fémek vezetési elektronjaira is, sőt a szupravezetők, sőt még az atommagok viselkedésére is. A lényeg nem az, hogy a közeg folyékony halmazállapotú-e a hétköznapi értelemben, a lényeg az, hogy az abban levő részecskék, például elektronok, Fermi statisztikát követnek, és a köztük lévő kölcsönhatások ellenére is létrejön egy olyan kvantummechanikai állapot, amit kvázi részecskékkel leírva megérthetünk. És itt jön a varázslat. Egy ilyen rendszerben, és az elsőre tényleg hajmeresztő, az alacsony energiájú gerjesztések úgy viselkednek, mintha új típusú részecskek lennének jelen. Ezeket hívjuk kvázi részecskéknek. Nem valódi részecskék, hanem az egész rendszer kollektív viselkedésének kvantumlenyomatai. Mintha a sok részecske együtt elkezdene úgy táncolni, hogy abból egy új személyiség születik. Egy kvázi részecske, és ez nem puszta matematikai játék. Ezek a kvázi részecskék valóban mérhetők, számolhatók, és segítségükkel a rendszer energiája, hőkapacitása, mágneses viselkedése, sőt a hullámterjedés módja is leírható. A Fermi-folyadék tehát nem csak egy elméleti modell, hanem a kvantummechanika egy diadala. Úgy értjük meg a kaotikus sok részecskerendszert, hogy kvázi egy részecskés rendszerré álmodjuk át. De hogy lehet ez? Landau zseniális ötlete az volt, hogy a részecskék közötti kölcsönhatások ellenére a rendszer állapotait még mindig egyfajta kvantumtérképpel le lehet írni. Ez a térkép a Fermi-gömb. Egy absztrakt, de nagyon is fizikai értelmű határ a momentumtérben, amely elválasztja a betöltött állapotokat az üresektől. És bár a részecskék kölcsönhatnak, ez a kép még mindig érvényes. A kvázi részecskék nem pusztán játékfigurák, ők hordozzák a valóságot. És ez az. Amiért a Fermi-folyadék annyira különleges, mert összeköti az anyag kollektív viselkedését a kvantumrészecskék világával. Mert képes vagy nem létező részecskékkel modellezni a létező anyag viselkedését. Mert a kvázi részecske ugyan nem létezik önmagában, de nélküle nem tudnánk semmit sem mondani arról, hogyan működik a természet ezen a mélységen. A kvantumfolyadék világa tehát egyszerre álomszerű és matematikailag precíz, és ha egyszer megtanulod olvasni ezt a nyelvet, a kvázi részecskék nyelvét, akkor feltárul előtted az anyag egyik legmélyebb titka,
hogy valójában nem az a fontos, miből áll a világ, hanem hogy ezek az alkotórészek hogyan mozognak együtt. Ez a Fermi folyadék első leckéje. Egy világ, ahol a mozgás és a kölcsönhatás nem elválaszthatók. Ahol az egyéni részecskék jelentősége eltörpül a kollektív rend mellett. Ahol a valóságot már nem atomokkal írjuk le, hanem azok árnyékaival, kvázi részecskékkel. Kik azok a kvázi részecskék, és miért nem valódi részecskék? Képzeld el, hogy egy zsúfolt színházteremben hirtelen megmozdul valaki. Egy kis hullám indul el, ahogy az emberek kicsit arrébb húzódnak, majd újra meg újra továbbadják a mozdulatot. Az eredmény egy apró, de érzékelhető zavar, ami elindul a nézőtéren keresztül. Most képzeld el, hogy ez a zavar nem egy személy, hanem egy egész rendszer reakciója. És a fizikában ezt nevezzük kvázi részecskének. A kvázi részecske nem egy újabb atom, nem egy újabb elektron vagy proton. Nem lehet belőle egy marékkal fogni. Nincs saját létezése a rendszeren kívül. A kvázi részecske maga a zavar, az anyagban terjedő kvantumos hullámzás, amit a sok részecske együtt kelt. Olyan ez, mint amikor a víz fodrozódik. A hullám maga nem egy új anyag, hanem az anyag mozgása. De akkor miért hívjuk részecskének? Mert a viselkedése, a matematikai leírása megtévesztően hasonlít egy valódi részecskéjére. Van energiája, van impulzusa, azaz mozgási mennyisége. Lehetnek kölcsönhatásai más kvázi részecskékkel. Egyes esetekben még spinje is van, vagyis úgy viselkedik, mintha egy apró mágnes lenne. Röviden, úgy tesz, mintha igazi lenne. És ez a mintha a kvantumfizika egyik legszebb trükkje. Vegyünk például egy Fermi folyadékot, mondjuk hélium-3 atomokat közel az abszolút nulla fokhoz. A részecskék ugyan nagyon gyengén kölcsönhatnak, de annyira lelassulnak, hogy az egymásra gyakorolt hatásaik nem tűnnek el, sőt, uralják a rendszert. Ebben a környezetben nem az számít, hogy pontosan hol van egy atom, hanem hogy milyen kollektív állapotot hoznak létre. Landau elmélete itt jön be a képbe. Ő azt mondta, tekintsük a gyengén gerjesztett állapotokat úgy, mintha különálló kvázi részecskék mozognának az anyag belsejében. Ezeket a kvázi részecskéket nem kell azonosítani az eredeti atomokkal, sőt, nem is lehet. De számíthatunk velük, modellezhetjük a mozgásukat, és előrejelezhetjük a rendszer makroszkópikus viselkedését. A kulcs itt az energia. Ha egy kvázi részecskét hozzáadunk a rendszerhez, az egész rendszer energiája megnövekszik. De nem úgy, mint egy különálló részecske esetén. A kvázi részecske energiája ugyanis nem független, függ a környezetétől. Azaz, ha megváltoztatod a többiek eloszlását, akkor a kvázi részecske energiája is más lesz. Ez az egyik legfontosabb különbség a valódi és a kvázi részecske között. A valódi részecske önállóan él, a kvázi részecske csak a rendszer részeként létezik. Kicsit olyan ez, mint egy közösségben a szerepek. Egy karmester csak akkor létezik, ha van zenekar. Egy csapatkapitány csak akkor értelmezhető, ha van csapat. A kvázi részecske pontosan ilyen szerep. Egy adott rendszerben, adott környezetben van értelme. A Fermi folyadékban ezek a kvázi részecskék úgy működnek, mintha valódi részecskék lennének, de az energiaspektrumuk és az impulzusuk együttesen határozza meg, hogyan gerjeszthetők. Ezen kvázi részecskék eloszlását egy úgynevezett eloszlásfüggvény írja le, amely azt mondja meg, mekkora valószínűséggel található kvázi részecske adott impulzussal a rendszerben. És ami még érdekesebb, ezek az állapotok egy kvázi Fermi gömb belsejében töltődnek be, ahogyan az egy ideális Fermi gázban is történne.
Azaz még a kölcsönhatások ellenére is megmarad ez az elméleti struktúra. A Fermi-gömb széle, a határ, ahol már nincsenek kvázi részecskék, különösen fontos. Itt történik a legtöbb akció. Itt lépnek fel a gerjesztések, itt indulnak el a kvantumos hullámok. Itt történnek a legizgalmasabb dolgok. A kvázi részecskék tehát nem igaziak, de nélkülük semmit sem tudnánk kiszámítani. Olyan eszközök ők, amelyek révén egy elvileg kezelhetetlenül bonyolult rendszer, ezernyi kölcsönható részecskével, leírható egy sokkal egyszerűbb modell segítségével. És ez a kvantummechanika zsenialitása. Nem az a cél, hogy minden atomot külön-külön kövessünk, hanem hogy felismerjük, a rendszer kollektív állapota hozza létre azokat az új entitásokat, amelyek már jól viselkednek, kiszámíthatók, mérhetők, és paradox módon sokkal valóságosabbnak hatnak, mint az eredeti összetevők. A kvázi részecske tehát a rendszer árnyéka, amit mégis világosan látunk. Egy szellem, amit meg lehet fogni, ha tudod, hogyan néz rá. Hogyan működik a Fermi-gömb, és mit mond el a rendszer energiájáról? Képzeld el, hogy egy teljesen sötét szobában vagy, ahol csak egyetlen lámpát használhatsz, hogy megvilágítsd, mi történik. Ez a lámpa a Fermi-gömb. Ez mutatja meg, hogyan rendeződnek el a kvázi részecskék egy Fermi folyadékban. Nem térben, hanem úgynevezett impulzus térben, ahol minden egyes pont nem azt jelenti, hogy hol van valami, hanem hogy mekkora a mozgás mennyisége. Ez az egész Fermi-gömb ötlet elsőre talán absztraktnak tűnhet, de valójában meglepően intuitív, ha egyszer ráérzünk. Képzeljünk el egy gömböt, ahol minden belső pont egy lehetséges kvázi részecske állapotot jelöl, és ezek az állapotok egy meghatározott szabály szerint kitöltődnek. Ez a szabály nem más, mint a Pauli elv. Két kvázi részecske nem foglalhatja el ugyanazt az állapotot. Ezért szépen sorban beülnek a gömb belsejébe, de csak egyszer egy adott helyre. Amikor a rendszer nyugalomban van, minden állapot betöltött a Fermi-gömbön belül, és minden állapot üres a gömbön kívül. A gömb határa, az úgynevezett Fermi felszín, az a pont, ahol a legmagasabb energiájú kvázi részecskék még épp jelen vannak. Ezt nevezzük Fermi energiának. Az a kvázi részecske, amelyik ezen a felszínen ül, az a rendszer leginkább gerjeszthető része. De hogyan jön ez ki? És mitől gömb? Nos, a kvázi részecskék statisztikája szerint az egyes állapotok elfoglalása csak a mozgásmennyiségüktől függ. Nem attól, merre mozognak, csak attól, hogy mekkora az impulzusuk. Ezért az impulzustérben minden irány egyenrangú. Így alakul ki egy gömbszimmetrikus eloszlás, amit Fermi-gömbnek nevezünk. Mintha a részecskék egy láthatatlan mezőn szétoszlanának, ahol a sűrűség nem a helytől, hanem az energiától függ. És itt jön a kulcskérdés. Mennyi energia van ebben a rendszerben? A válasz nem egyszerű összegzés. Mert a Fermi folyadék nem olyan, mint egy ideális gáz, ahol az energia csak a mozgási energiák összege. Itt minden kvázi részecske energiája attól is függ, hogy a többi mit csinál. A teljes energia tehát nem egyszerűen a kvázi részecskék energiáinak összege. Ehelyett a rendszer energiaspektrumát egy úgynevezett funkcionál írja le. Egy olyan matematikai objektum, amely a teljes kvázi részecske eloszlás függvényeként határozza meg az energiát. De van egy trükk. Ha csak egy picit változtatunk a rendszer eloszlásán, például egyetlen kvázi részecskét bevezetünk vagy kivonunk, akkor meg tudjuk mondani, mekkora változást okoz ez az összenergiában. Ez a változás a kvázi részecske saját energiája. Nem abszolút érték, hanem differencia. Nem az a kérdés, mennyi az energiája önmagában, hanem mennyivel változik a rendszer energiája tőle. És ez elég. Ez a differenciális gondolkodás egyébként nem csak a kvantummechanikában, hanem a közgazdaságtanban, vagy akár az ökológiában is kulcsfontosságú. Nem az abszolút értékek számítanak,
hanem a változások. Ha pedig ezt az energiamennyiséget vizsgáljuk a különböző impulzusok mentén, akkor megkapjuk az úgynevezett diszperziós relációt. Azt a szabályt, ami azt mondja meg, hogyan függ a kvázirészecske energiája az impulzusától. A Fermi folyadékban ez a reláció közel lineáris a Fermi felszín közelében, és ebből vezethető le az effektív tömeg fogalma is. Erről majd a következő fejezetben. A Fermi gömb tehát nem csak egy elvont matematikai eszköz, ez az impulzus térbeli térkép, ami alapján értelmezni tudjuk a Fermi folyadék állapotát. Megmondja, hogy hol vannak betöltött állapotok, hol lehetnek gerjesztések, és hol jönnek létre a legfontosabb kvázirészecske hullámok. Ha egy ilyen folyadékot zavarunk, például hővel vagy mágneses mezővel, akkor ez a Fermi gömb kezdi el remegni, torzulni, hullámozni. És ezek a torzulások azok, amelyeket mi hangként, mágneses válaszként, vagy akár hőkapacitásként érzékelünk. Nem az atomok önmagukban reagálnak, hanem a Fermi gömb válaszol. A kvázirészecskék tánca pedig azt mutatja meg, hogy az anyag mélyén mindig valami kollektív, valami egységes dobbanás történik. A Fermi gömb ez a kvantumfolyadék pulzáló szíve. Az effektív tömeg, és mit árul el az anyag belső szerkezetéről? Képzeld el, hogy egy vízágyon próbálsz megsétálni. Minden lépésedre reagál az egész felszín, mintha a talaj maga is visszalúgna. Most képzeld el, hogy ugyanezt történik akkor is, ha egy kvázirészecske mozdul meg egy Fermi folyadékban. Nem tud egyedül önállóan mozogni. A mozgással összefonódik a többiek viselkedésével, és a rendszer egésze mintha visszahatna rá. Ez a rejtett visszalúgás a kulcsa annak, amit a fizikusok úgy hívnak, effektív tömeg. De mi az ördög az effektív tömeg? Nos, az effektív tömeg nem valami újabb típusú mérlegelési egység. Nem arról szól, hogy a kvázirészecske tényleg nehezebb lenne. A szó igazi jelentése inkább az, hogy a mozgásra adott válasz, vagyis az, hogy mennyire könnyen gyorsul az adott környezetben, másképp viselkedik, mint ahogy azt várnánk. Mintha egy sportoló futna víz alatt. Ugyanaz az ember, de a közeg miatt lassabban halad. Az effektív tömeg ezt a lassulást írja le kvantummechanikai szinten. A Fermi folyadék esetében ez azt jelenti, hogy ha megnézzük a kvázirészecskék energiáját a Fermi felszín közelében, azt látjuk, ez az energia nem nő olyan gyorsan, mint egy szabad részecske esetében. Ez a lassulás egy új jellemző bevezetéséhez vezet, amit úgy hívunk effektív tömeg, és azt jelzi, hogy mennyire nehézkesen mozog a kvázirészecske a folyadékban. Matematikailag az történik, hogy az energiaimpulzus összefüggés, amit diszperziós relációnak nevezünk, a valóságban nem a szokásos impulzus négyzete osztva kétszer a tömeggel szabályt követi, hanem valami lassabb emelkedésűt. Ebből a lassulásból vezetik le az effektív tömeget, amit az eredeti, valódi részecske tömegével összehasonlítva értelmezünk. És itt jön a meglepetés. Az effektív tömeg lehet akár 3-szor, 4-szer akkora, mint a részecske valódi tömege. Vagy épp kisebb is lehet, ha a rendszer segíti a mozgást. Ez a különbség attól függ, milyen erősen hatnak egymásra a kvázirészecskék, és milyen módon torzul a Fermi felszín. Ez tehát nem valami egzotikus elméleti játék. Ez mérhető fizikai tulajdonság, amit például a fajhőből, azaz abból, hogy mennyi hő kell a folyadék melegítéséhez, közvetlenül ki lehet számítani. A fajhő lineárisan nő a hőmérséklettel alacsony hőfokon, és a meredeksége épp az effektív tömegtől függ. Egy nagyobb effektív tömeg több módot jelent a kvázirészecskéknek a mozgása, így több energiát képesek felvenni. Ez az oka annak, hogy például a hélium-3 kvantumfolyadékban a fajhő másképp viselkedik, mint egy egyszerű, nem kölcsönható Fermi gáz esetén.
És még egy dolog, az effektív tömeg nem csak a termodinamikában fontos, hanem abban is, hogy hogyan terjednek a hanghullámok, hogyan vezet hőt vagy elektromosságot egy anyag, és hogy mennyire folyékony vagy éppen szilárd a viselkedése. Sőt, a szupravezetés és a mágneses jelenségek leírásában is kulcs szerepet játszik. Ez a mennyiség tehát kvázi mindenhol ott van. Olyan, mint egy rejtett hangolócsavar, ami finoman szabályozza a kvantumvilág hangolását. Fontos megjegyezni, az effektív tömeg nem valami trükkös elvonatkoztatás. Egy jól meghatározott fizikai jellemző, amit akár laborban is ki lehet mérni. Ha például egy anyag fajhőjét pontosan megvizsgálod nagyon alacsony hőmérsékleten, akkor meg tudod mondani, mekkora benne a kvázi részecskék effektív tömege. Ez pedig elárulja, milyen mértékben befolyásolják egymást a részecskék, azaz mennyire összetartó a rendszer kvantumértelemben. Az effektív tömeg tehát nem csupán a kvázi részecske futócipője, hanem maga az anyag belső ellenállása a mozgással szemben. Ha ezt értjük, akkor jobban értjük a kvantumfolyadék teljes viselkedését is. Ahogy egy zenekar hangzása sem csupán a hangszerekből, hanem azok kölcsönhatásából születik, úgy a Fermi folyadék súlya is a kvázi részecskék közt zajló csendes, de kitartó párbeszédből fakad. És ennek a párbeszédnek a hangereje az effektív tömeg. Mit jelent az, hogy kvázi részecskék kölcsönhatnak egymással? Képzeld el, hogy egy csendes szobában ülnek emberek, mindenki elmélyülten olvas. Aztán valaki felsóhajt, egy másik ránéz. Valaki elhúzza a székét. Nem történik semmi látványos. Mégis minden kis mozdulat hatással van másokra. Ez a kvázi részecskék világa. Egy láthatatlan interakciós tánc, ahol minden mozdulat visszhangot kelt. Még akkor is, ha senki sem ér hozzá senkihez. Ebben a fejezetben pontosan erről lesz szó. Hogyan beszélgetnek egymással a kvázi részecskék, és mit jelent ez a Fermi folyadék mélyebb megértésében. Először is szögezzük le. A kvázi részecskék nem valódi részecskék, de mégis viselkednek úgy, mintha lenne energiájuk, impulzusuk, sőt, mintha képesek lennének kölcsönhatásba lépni egymással. És itt nem klasszikus ütközésekről van szó. Nincsenek pattogó golyók, nincs mechanikus érintkezés. A kvázi részecskék kölcsönhatása inkább a rendszerre gyakorolt finom hatáson keresztül történik. Egyikük jelenléte megváltoztatja a többi energiaszintjét. Így közvetve mindenki mindenkit befolyásol. Ezt az összefüggést az energiafüggvény második deriváltja írja le. Ez adja meg, hogyan változik az egyik kvázi részecske energiája, ha egy másik kvázi részecske sűrűsége megváltozik. Ezt hívjuk interakciós függvénynek, és ez már nem puszta matek. Ez az az eszköz, amivel a Fermi folyadékok teljes viselkedése modellezhető. Gondolj rá úgy, mint egy kvantummechanikai társasjátékra. Minden játékos, azaz kvázi részecske, lépése kicsit megváltoztatja a játéktáblát, és ezzel más játékosok lehetőségeit is. De akkor most egy percre álljunk meg, és nézzük meg ezt konkrétabban. Tegyük fel, hogy egy kvázi részecske energiáját szeretnénk kiszámítani. Ez az energia attól is függ, hogy a körülötte levő kvázi részecskék hogyan oszlanak el az impulzus térben. Ha ezt az eloszlást kicsit megváltoztatjuk, például egy másik kvázi részecskét eltávolítunk vagy hozzáadunk valahova, akkor az első kvázi részecske energiája is módosul. Ez a kölcsönhatás kvázi megtestesülése. Nincs fizikai erő, nincs klasszikus taszítás vagy vonzás, de az energia változik. És az energia az, ami irányítja a rendszert. Ezek az interakciós hatások többféle forrásból eredhetnek. Van egy része, ami egyszerűen a részecskék kvantumos azonosíthatóságából fakad. Ez az úgynevezett cserehatás, amit már a Pauli elv is bevezet.
De van egy másik rész, ami valóban a kölcsönhatás klasszikus jellegét hordozza, hogy az egyik kvázi részecske meghajlítja a rendszer kollektív viselkedését, és ezt a többiek is érzékelik. Ez a kollektív torzítás, amit kvázi részecske interakciónak hívunk. Felelős azért is, hogy hogyan viselkedik az anyag nagy léptékben. Mekkora lesz például az anyag összenyomhatósága? Hogyan vezet majd hangot? Milyen lesz a mágneses viselkedése? Mindez ebből a finom interakcióból vezethető le. Egy különleges eset. Ha a kvázi részecskénk spinje is számít, akkor a kölcsönhatás mátrixokká bonyolódik. Ilyenkor már nem csak az számít, hogy milyen irányba mozog valaki, hanem az is, hogy milyen spinállapotban van. Ez különösen fontos például akkor, ha mágneses tér van jelen, vagy ha valamilyen kollektív spinhatás lép fel. És van itt még valami rejtett mélység. A kölcsönhatás függ attól is, hogy hol vagyunk a Fermi-gömbön. A kvázi részecskék kölcsönhatása ugyanis leginkább a Fermi felszín közelében számít. Azokon az állapotokon, ahol a gerjesztések valóban megtörténnek. Ezért van az, hogy az interakciós függvényt is főként ezen a felszínen vizsgáljuk. Milyen irányból jönnek a kvázi részecskék? Hogyan hatnak egymásra különböző szögekből? A válasz szögfüggő erősen. Olyannyira, hogy ez alapján lehet csoportosítani az anyagokat különböző viselkedési típusokra. Egyes anyagoknál az interakció segíti a mozgást, másoknál gátolja. És ez nem csak akadémiai érdekesség, ez dönti el, hogy egy adott anyag például képes-e szupravezetésre. Összefoglalva tehát, a kvázi részecskék kölcsönhatása nem látványos, de mindent befolyásol. Nem egy nagy dráma, hanem finom rezgés. Nem harsányütközés, hanem csendes elhajlás. Mégis ebből lesz minden, amit tapasztalunk. A sűrűség, a hang, a mágnesesség, a hővezetés mind ebből a láthatatlan táncból ered. Mert a kvantumvilágban az erő nem ordít, az csak súg, és aki megtanul figyelni rá, az megérti, hogyan működik az anyag mélye. Mi az a zérus hanghullám, és hogyan terjed hang a Fermi folyadékban. Képzeld el, hogy sétálsz egy erdőben, és minden fa tökéletes csendben áll. Nincs szél, nincs madár, csak a fák. Aztán valahol, egészen távol megrecsen egy ág. Nem sok, de elég ahhoz, hogy a környező fák is rezzenjenek egyet, szinte észrevétlenül. És ezzel elindul valami. Egy hullám, ami nem a levegőn terjed, nem a fák között szalad, hanem magán a rendszer csendjén keresztül. Ez a zérus hang analógiája. A klasszikus világban a hanghullám azt jelenti, hogy a részecskék sűrűsége, nyomása változik, és ezek az apró sűrűségváltozások terjednek tovább. Ha tapsolsz, a levegő molekulái egymásnak adják át a mozgást, mint egy láncreakciót. De mi történik akkor, ha már nincsenek szabad részecskék, amik így viselkedhetnének? Mi történik egy olyan kvantumfolyadékban, amely gyakorlatilag teljesen le van hűtve, közel az abszolút nullához? Ekkor lép be a színre a zérus hang, egy különös, csendes hullám. A Fermi folyadékban alacsony hőmérsékleten a kvázi részecskék szinte mind betöltik a Fermi gömb belsejét. Nincs hová mozdulniuk. És itt jön a varázslat, mégis tud hullám terjedni. Csak hogy ez nem a szokásos hang. Ez a hullám nem a részecskék fizikai elmozdulásáról szól, hanem arról, hogy a kvázi részecske eloszlás egy kicsit deformálódik. A Fermi gömb nem nő vagy csökken, nem tologatja önmagát, hanem rezeg, hullámzik, mint egy rugalmas felület. Ez a hullámterjedés a kvázi részecskék válasza egy kis zavarásra. Ha az eloszlásukat megváltoztatjuk, a rendszer megpróbál helyreállni, és ez az egyensúlyi visszatérés hullámként terjed tovább.
Ezt nevezzük zérus hanghullámnak. És hogy miért zérus? Mert ez a hanghullám a nulla abszolút hőmérséklet határához tartozik. Nincs szükség termikus gerjesztésre, nincs zaj, nincs sűrűségváltozás, csak a kvázi részecskék mozgási irányainak kismértékű, szinkronizált változása. Mintha a rendszer csak átstruktúrálná saját magát egy pillanatra. De vigyázat! Ez nem mindig működik. A zérus hang csak akkor tud kialakulni, ha a kvázi részecskék közti kölcsönhatás erős és rendezett. Ha a kölcsönhatás gyenge, vagy az időskála túl rövid, akkor a hullám szétesik. A rendszerben ugyanis ott leselkedik az úgynevezett Landau-féle csillapítás. Ha egy kvázi részecske sebessége megegyezik a hullám terjedési sebességével, akkor elnyeli azt, mint egy rezonánc hangvilla. Ekkor a hullám elhal. Ezért van az, hogy a zérus hanghullám csak akkor létezhet, ha a terjedési sebessége nagyobb, mint bármely kvázi részecske sebessége a Fermi felszínen. Ez a kritikus feltétel biztosítja, hogy ne legyen rezonánc elnyelés, és így a hullám sértetlenül haladhasson tovább. De hogyan néz ki ez a hullám konkrétan? A Fermi folyadékban a kvázi részecske eloszlás nem lesz homogén. Az eloszlás a Fermi felszín közelében deformálódik. Az egyik irányban kissé több kvázi részecske mozog, a másikban kevesebb. Ez az eloszlásbeli aszimmetria az, ami tovább terjed a hullámként. De nem úgy, hogy részecskék repülnek egymás után, hanem mint egy koreografált kvantumtánc. A mozgás önmagában semmit sem jelent, a mozgás mintázat viszont mindent. Ez a hullám nem csak gyönyörűen finom, hanem mély információt hordoz a Fermi folyadék belső szerkezetéről is. Mert a zérus hang sebessége, ami mérhető, attól függ, hogyan hatnak egymásra a kvázi részecskék. Ha az interakció erős, akkor a hullám gyorsabb. Ha gyenge, akkor lassabb. Ez azt jelenti, hogy a zérus hang nem csak egy fizikai jelenség, hanem diagnosztikai eszköz is. Megmutatja, mit rejt a rendszer belseje. És van még egy bónusz. Ez a hullám kvantumos értelemben egy új típusú részecskeként is értelmezhető. A zérus hang kvantuma egyfajta kollektív gerjesztés, ami Bose statisztikát követ. Ez azért vicces, mert a kvázi részecskék Fermi statisztikájúak, vagyis nem férnek el egymás mellett. De a hullámuk, a zérus hang már boszonként viselkedik, és kényelmesen ráülhet bármennyi a rendszerre. A kvantumvilág ilyen szempontból kicsit olyan, mint egy zenekar. A zenészek nem férnek el egy széken, de a hangjuk összeolvad. Összegzésül a zérus hang a kvantumfolyadék titkos hangja. Nem fütty, nem zúgás, nem recsegés, hanem az eloszlás rezdülése. A kvázi részecskék szinte néma összekacsintása, ami végigfut a rendszeren. Egy olyan hanghullám, ami nem anyagot visz, hanem struktúrát. A Fermi folyadék ilyenkor nem beszél, hanem rezeg, és a csendje többet mond, mint 1000 szó. Léteznek-e kvantumos spin hullámok, és hogyan lehet magnetikus egy folyadék? Képzeld el, hogy egy vízfelületen nem a hullámzás, hanem a vízmolekulák belső forgása kezd el terjedni hullámként. Nem a felszín emelkedik és süllyed, hanem minden kis részecske elfordul egy kicsit. Mintha egy láthatatlan kéz finoman megcsavarná a molekulák belső iránytűit. Ezt hívjuk spin hullámnak, és most kapaszkodj meg, ez a jelenség nem csak elméleti, valóban létezik, megfigyelhető, és tökéletesen illeszkedik a Fermi folyadék lenyűgöző kvantumvilágába. A kvázi részecskéknek ugyanis, ahogy azt már korábban láttuk, van spinjük. Ez a spin nem más, mint a részecskék belső szögimpulzusa, amely viselkedhet mágneses nyomatékként. Ez a belső mágnesesség viszont nem csak passzívan létezik, aktív szereplő is lehet. Ha a kvázi részecskék spin komponenseit megzavarjuk, például egy külső mágneses térrel vagy egy spin polarizált gerjesztéssel, akkor a rendszer reagál. Nem csak lokálisan, hanem hullámszerűen. Ez a spin hullám.
Ellentétben a zérus hanggal, amely a kvázi részecske eloszlás térbeli aszimmetriáján alapszik, a spin hullám a spineroszlás finom torzulásán keresztül terjed. Ez azt jelenti, hogy a kvázi részecskék nem térben mozdulnak el, hanem spin állapotuk kezd el kollektíven változni, és ez a változás terjed egyik pontból a másikba. Mintha egy hatalmas kvantum dominósorban nem a dominók dőlnének el, hanem mindegyik csak egy kicsit elfordulna oldalra. És ezt a mozdulatot továbbadná a következőnek. És hogyan történik ez pontosan? A Landau-féle elmélet szerint a kvázi részecskék spin komponense és energiája összefügg. Ha az egyik kvázi részecske spinje megváltozik, akkor az befolyásolja a többiek energiaszintjeit. Ez az apró energiamódosulás hatással van más kvázi részecskék spinjére is, így elindul egy öngerjesztő hullám, egy kvantumos spin vibráció. Ez akkor különösen érdekes, ha mágneses tér is jelen van. Hiszen ilyenkor a kvázi részecskék energiaszintjei még jobban különválnak aszerint, hogy milyen irányba áll a spinjük. Így könnyebben kelthetünk spin hullámot, és pontosabban mérhetjük a terjedési sebességét. De ne gondold, hogy ez pusztán mágneses csillogás. A spin hullámok igazi értéke az, hogy megmutatják, még egy teljesen folyékony rendszer is lehet magnetikus. Nem úgy, mint egy mágnesrúd, amit hűtőre ragasztasz, hanem úgy, hogy az apró belső mágneses nyomatékok, a kvázi részecskék spinjei kollektíven viselkednek. És ha ezt zavarjuk meg, a rendszer nem esik szét, hanem válaszul hullámot indít. Ez a hullám viszont nem tolja odébb az anyagot, csak a spin állapotokat. A test áll, de a mágneses szerkezet mozog. Ráadásul a spin hullám is kvantumos értelemben kvantálódik. Azaz léteznek spin hullám kvantumok, amelyeket gyakran magnonoknak neveznek. Ezek kvázi részecskék, amelyek a spin hullám energiáját hordozzák, és a Bose statisztikát követik. Ugyanúgy, mint a zérus hang hullám kvantumai. Ez azt jelenti, hogy a Fermi folyadék nem csak kollektív mozgás kvantumait, hanem kollektív forgás kvantumait is tartalmazza. És ez azért döbbenetes, mert egy folyadékról beszélünk. Egy látszólag egyszerű közeg, amely viszont belül egy kvantumos zenekar. Egyszerre játszik hanghullámot és spin hullámot. A részecskék hol a térbeli eloszlásukat hullámoztatják meg, hol a belső spinjüket. De mindezt a rendszer egészen hangolja össze, mint egy láthatatlan karmester. És ez a hangolás nem csupán fizikai szépség. Ez a kulcs olyan komplex jelenségekhez, mint a szupravezetés, a kvantumos magnetizmus, vagy akár a kvantuminformáció továbbítása spin hullámokon keresztül. Összefoglalva, a spin hullám a Fermi folyadék mágneses hangja. Egy hullám, ami nem nyom, nem lök, hanem forgat. Egy láthatatlan rezgés, amely megmutatja, hogy még a legcsendesebb anyag is képes énekelni, ha jól figyelünk. És amikor meghalljuk ezt az éneket, akkor nem csak az anyagot értjük meg jobban, hanem magát a kvantumvilágot, ahol minden rezdülés mögött egy egész univerzum szól. Milyen tulajdonságokat mutat a Fermi folyadék hőmérsékleten és mágneses térben? Képzeld el, hogy egy különös folyadékot vizsgálsz. Ha melegíted, nem kezd el buborékolni. Ha nyomod, nem egyszerűen összenyomódik. Ha mágneses térbe teszed, nem úgy viselkedik, mint egy vasdarab. Ez nem azért van, mert valami hibás lenne benne, épp ellenkezőleg. Ez azért van, mert egy Fermi folyadékkal van dolgod, ahol a viselkedés törvényei mélyen kvantumosak, és első pillantásra szinte teljesen ellentmondanak a józanésznek. A Fermi folyadék egyik legérdekesebb tulajdonsága az, ahogyan a hőmérsékletre reagál. Klasszikus anyagoknál a hőmérséklet emelkedése azt jelenti, hogy az atomok vagy molekulák egyre gyorsabban mozognak, és a rendszer összenergiája is gyorsan nő. De a Fermi folyadékban, különösen alacsony hőmérsékleten ez másképp zajlik. Kulcs a kvázi részecskék viselkedése.
A Fermi gömb belsejében minden kvázirészecske állapot betöltött. A külső rész pedig üres. Ezért, ha csak egy kicsit emelünk a hőmérsékleten, csak a felszíni, azaz a Fermi határhoz közeli állapotok aktivizálódnak. Olyan ez, mint egy nagyon feszes társasági rendezvény, ahol csak a peremen állók reagálnak egy külső zajra. A belső rész nem érdekli semmi. Ennek következményeképp a hőkapacitás, azaz az a mennyiség, ami megmondja, hogy mennyi hő kell a hőmérséklet emeléséhez, lineárisan nő a hőmérséklettel. Ez teljesen eltér a klasszikus folyadékoknál tapasztalt viselkedéstől. És ami különösen szép, ez a lineáris hőkapacitás arányos az effektív tömeggel. Minél lustábbak a kvázirészecskék, vagyis minél nagyobb az effektív tömegük, annál nehezebben berjeszthetők, és így annál több hőre van szükség ahhoz, hogy felélénküljenek. Ez egy közvetlen kapcsolat a kvantumdinamika és a termodinamikai válasz között. De ne álljunk meg itt. Mi történik akkor, ha mágneses térbe helyezzük a Fermi folyadékot? A kvázirészecskék spinje, mint apró mágnesek válaszol a külső térre. Ez a válasz viszont nem korlátlan. A Pauli elv ugyanis nem engedi, hogy tetszőleges számú kvázirészecske álljon be ugyanabba a spin irányba. Csak annyi kvázirészecske tud spin polarizált állapotba kerülni, amennyi épp a Fermi határ közelében van, mert csak ezek az állapotok vannak még szabadon. Így a mágneses tér hatása nem az egész rendszert érinti, hanem csak a legfelszínesebb réteget. Az ebből eredő válasz, amit mágneses szuszceptibilitásnak nevezünk, megdöbbentően egyszerű formulába rendezhető. A mértékét közvetlenül meghatározza az effektív tömeg és az interakciós paraméterek. És itt jön a trükk. A spin-spin interakció befolyásolja, hogy a kvázirészecskék mennyire engedékenyek a mágneses térrel szemben. Egy gyenge spin kölcsönhatás esetén a mágneses válasz erősebb. Ha viszont erős a belső mágneses rendezettség, például ferromágneses hajlam van, akkor a rendszer ellenáll a külső tér hatásának. Így a mágneses szuszceptibilitás nem csak egy numerikus adat, hanem térkép a Fermi folyadék lelkéhez. És mit mondhatunk a kompresszibilitásról, azaz az összenyomhatóságról? Itt is szokatlan viselkedést látunk. A Fermi folyadékban a nyomásváltozásokra adott válasz a kvázirészecskék kölcsönhatásaitól függ. Ha erősen taszítják egymást, akkor a rendszer nehezen sűríthető. Ha viszont a kölcsönhatás gyenge, akkor puhább, könnyebben nyomható. De itt nem egyszerű mechanikai nyomásról van szó. A kompresszibilitás a kvázirészecskék Fermi felszínének deformációjára vonatkozik, mintha nem egy labdát nyomnánk össze, hanem egy energiatérképet próbálnánk meggörbíteni. Ezek alapján egyértelmű. A Fermi folyadék viselkedése extrém érzékeny a legfinomabb kvantumparaméterekre. Egy kicsi változás a kvázirészecskék kölcsönhatásában, és már is teljesen más lesz a mágneses vagy termikus válasz. Ezért válik a Fermi folyadék nem csak tanulmánytárgyává, hanem precíziós mérőeszközzé is. Mert ha érted, hogyan változik a fajhő, a mágnesesség vagy az összenyomhatóság a hőmérséklettel, akkor visszafele is tudsz gondolkodni. Meg tudod mondani, milyen belső kölcsönhatások uralkodnak az anyagban. Összefoglalva a Fermi folyadék olyan, mint egy kvantumkaméleon. Minden külső hatásra finoman reagál, de ezek a finom rezdülések kőkemény információkat hordoznak. Ha megtanulod olvasni őket, akkor beleláthatsz a kvantumanyag legbelső szerkezetébe. A Fermi folyadék nem harsány, de mindig válaszol. Csak tudni kell, hova kell figyelni. Mi történik, ha a kvázirészecskék élettartama véges? A fizika világa tele van eszméletlenül pontos modellekkel, de ezeknek mindig van egy apró lábjegyzete. Minden más tényező elhanyagolható. Ez a minden más sokszor maga a valóság.
És ha kvantumfolyadékokról beszélünk, ez a lábjegyzet különösen fontos. A Landau-féle Fermi-folyadék elmélet egyik sarokköve ugyanis az volt, hogy a kvázirészecskék hosszú életűek. De mi történik, ha ez mégsem igaz? Kezdjük azzal, miért fontos egyáltalán a kvázirészecske élettartama? A Fermi-folyadékban minden kvázirészecske úgy viselkedik, mintha valódi részecske lenne. Azaz van energiája, impulzusa, és viszonylag hosszan fennmarad, mielőtt széthullana más részecskékkel való kölcsönhatás miatt. Ez a hosszú élettartam biztosítja, hogy a kvázirészecskék jól meghatározott módon létezzenek és mozogjanak. Ez adja az elmélet stabilitását. Na most, ha az élettartam rövidül, az azt jelenti, hogy a kvázirészecskék nem jutnak messzire, mielőtt szétesnek. Olyan ez, mintha a zenekar tagjai folyamatosan lecserélődnének a darab közepén. Még játszanak, de a dallam egyre zajosabbá válik. A kvázirészecske elmosódik. Nem lesz már jól meghatározott energiája és impulzusa, hanem csak egy elkenődött, bizonytalan tartományban létezik. Ez a jelenség a kvázirészecske szélessége, vagyis az energiájának bizonytalansága. Minél rövidebb az élettartam, annál szélesebb ez az energiatartomány. A kvantummechanika jól ismert bizonytalansági elve itt is működik. Ha nem tudod, hogy egy részecske meddig él, akkor azt sem tudod pontosan, mennyi az energiája. És mit okoz ez a Fermi-folyadék egészére nézve? A válasz egyszerre triviális és megrázó. Triviális, mert azt mondhatjuk, semmi baj, csak kicsit más lesz a válaszfüggvény. De megrázó, mert az egész kvázirészecske kép alapja az, hogy ezek stabil, jól meghatározott entitások. Ha ez nincs, akkor omlik az építmény. Valójában az történik, hogy a Fermi-folyadék határai megjelennek. Ez a határ nem olyan, mint egy fal, amin túl nincs semmi, inkább mint egy szürke zóna. Egyre nehezebb megmondani, mi történik. A válaszfüggvények, például az anyag vezetőképessége, fajhője vagy mágneses érzékenysége elkezdenek eltérni attól, amit a klasszikus Fermi-folyadék elmélet jósol. A kvázirészecskék morzsolódnak, és ezzel együtt eltűnik az a csodás tisztaság, amit a Landau-féle elmélet nyújtott. Ez különösen fontos nagy hőmérsékleten vagy erős gerjesztéseknél, amikor a kvázirészecskék közti ütközések gyakoribbak. Ilyenkor a kvázirészecskék nem tudják megőrizni identitásukat, úgy járnak, mint a csillagok egy túlzsúfolt galaxis közepén. Összezavarodnak, eltorzulnak, néha eltűnnek, és még egy dolog. A kvázirészecske értelmezés nem csak egy kényelmes modell volt, hanem egy mély fizikai állítás, hogy az anyag viselkedése kollektív, de leírható egyszerű entitásokkal. Ha ezek az entitások elvomályosulnak, azzal nem csak egy képlet tűnik el, hanem maga az értelmezés válik bizonytalanná. De nem kell kétségbe esni. A kvantumvilág mindig is egyfajta kompromisszum. Egyensúlyozás a bizonytalanság és az értelmezhetőség között. A kvázirészecskék véges élettartama nem tragédia, hanem figyelmeztetés, hogy minden modell csak egy közelítés. És néha eljön az a pont, ahol új modellekre van szükség. A Fermi-folyadék elmélete bámulatosan messzire jutott. De amikor az élettartam véges, akkor fel kell tennünk a kérdést, vajon tényleg részecskéket látunk még, vagy csak a kvantumtér halvány hullámait? És ha így van, vajon tudunk-e új dallamot írni, ha a zenészek már nem maradnak a színpadon? Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben a különleges utazásban a Fermi-folyadék világába. Remélem, sikerült közelebb hoznom ezt a látszólag száraz, de valójában elképesztően izgalmas témát. Mert néha a kvantumrészecskék is tudnak mesélni, csak figyelni kell rájuk. Ha van véleményed, kérdésed, vagy akár csak egy gondolatod, amit megosztanál, kérlek írd meg kommentben. Nagyon örülök, amikor beszélgetés indul el a videó alatt. Ebből tanulunk a legtöbbet. Mindannyian.
Ha úgy érzed, értéket ad ez a csatorna, és szeretnél jobban is kapcsolódni hozzánk, nézz rá a csatornatagság lehetőségére is. Ezzel nem csak támogatsz, de extra tartalmakhoz is hozzáférhetsz. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy biztosan értesülj a következő adásról. És ha tetszett ez a rész, nézz körül bátran a többi videó között is. Talán pontot lapul a következő kedvenc témád. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar, stay curious and discover the wonders of the world.